Segítség a rászorulóknak. Ételcsomagot osztottak ma Tiszadobon olyan hátrányos helyzetű családoknak, ahol 3 évnél fiatalabb gyermek él. Érdemes figyelni, jelentősen megnő a besurranások és betörések száma a nyári időszakban, derül ki a bűnügyi statisztikákból. Nőstény utód, egy kritikusan veszélyeztetett faj, a karvajkesejű nevel ismét fiókát a nyíregyházi állatparkban. Ételcsomagot osztottak ma Tiszadobon olyan hátrányos helyzetű családoknak, ahol 3 évnél fiatalabb gyermek él, és nem részesül intézményes gyermekétkeztetésben. A Kölcsei Televízió iradóját látják, köszöntöm Önöket! A rászoruló személyeket támogató operatív program keretében 1 milliárd forintot fordítanak ételosztásra, első körben Szabolcs-Szatmár-Berek, Hajdú-Bihar és Borsod-Abaúj-Zemplén megyében, közölte a Szociális Ügyekért és Társadalmi Felzárkózásért felelős államtitkár az ételosztás helyszínén. Cibere Károly elmondta, a kormány elkötelezett abban, hogy a családok számára minden segítséget megadjon ahhoz, ami a gyermekek testi, lelki és szellemi fejlődésükhöz szükséges. Az egyik legfontosabb támogatás az intézményi gyermekétkeztetés, amit folyamatosan fejlesztenek. 2010-ben az óvodákban a gyerekek 30%-a részesült ingyen étkeztetésben, ez az arány jelenleg 80%. A bölcsődékben pedig 5-szörösére emelkedett az ingyenesen étkezők száma. A tavalyi évtől a szünidőben is kapnak a rászoruló gyerekek egy tál meleg ételt. Mindez azt jelenti, hogy a 2010-es 29 milliárd forintról jövőre már 79 milliárd forint lesz a központi költségvetési támogatás a gyermekek étkeztetésére. Az államtitkár hozzátette, mindez kiegészül a rászoruló személyeket támogató operatív programmal, amely uniós forrást biztosít a rászorulóknak. Ez a program, ez egy több éves élelmiszerprogram, ételcsomag program néven, több célcsoportja is van. Az első része a programnak decemberben indult, a krízis időszakban, a hidegben, a 4000 hajléktalan ember számára napi egy tál meleg étel biztosítása. Ez tehát az első rész volt, hogy decemberben eljött. A második rész indult most júniusban, a 3 évnél fiatalabb gyermeket gondozó hátrányos helyzetű családok számára. Biztosít júniustól kezdődően havi egy alkalommal. Egyelőre 3 megyében, és akkor a program kiértékelése után az év végétől indul ez el országosan is. Igen, van egy 1,5 éves kisfiam. Az érintett gyerekek és családtagjaik minden hónapban egy 8000 forint értékű ételcsomagot kapnak, amelyek egyebek mellett alapvető élelmiszereket, lisztet, olajat, bébi ételt tartalmaznak. A tiszadobi ételosztáson az Európai Bizottság Szociális Ügyek és Társadalmi Befogadásért felelős főigazgatóság befektetésekért felelős igazgatója is segítkezett. Elmondta, a programmal azt a célt tűzték ki, hogy 2020-ra 20 millió embert emeljenek ki a szegénységből az unió tagállamaiban. It is a program launched by the European Union to provide support to people in need. Ez az Európai Uniós program ellátást biztosít, rászoruló embereket támogat különböző formákban. Ez lehet étel, ma alapvető élelmiszereket tartalmazó csomagokat osztottunk a családoknak. A rendezvényen részt vett Sanda Tamás, Európai Uniós fejlesztéspolitikáért felelős államtitkár is, aki azt hangsúlyozta, mindenkinek meg kell kapnia a számára szükséges segítséget. Határozott célunk éppen ezért, hogy a nélkülöző családok száma az csökkenjen. Minden család számít, minden gyermek egyformán fontos számunkra. A gyermek a jövő, a magyar gyermek pedig a magyar jövőt jelenti. Minden intézkedésünkkel, tehát azon dolgozunk, arra törekszünk, hogy egy gyermek, egy magyar gyerek se szenvedjen szükséget, kiváltképp az étkezésnek a területén. Az év végéig tartó uniós program körülbelül 12 000 3 évnél fiatalabb gyermeket érint. Országos szinten 20 millió forint értékben összesen 78 tonnányi alapélelmiszert ajándékoz különleges ellátást igénylő gyermekeknek az egyik hazai tulajdonú élelmiszerlánc alapítványa. A Coop Segély alapítványa a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei gyermekvédelmi központba is szállított 9 tonna élelmiszert, immár 4. alkalommal az elmúlt 7 évben. Liszt, rizs, olaj,
Többek között ezeket az alapélelmiszereket kapta a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei gyermekvédelmi központ egy alapítványtól. Az ajándékot különleges ellátást igénylő gyermekek kapják. Az átadáson a központ megbízott intézményvezetője kiemelte, az így megspórolt kiadást a nyári szüneti programokra költhetik majd. Nem azt váltja ki, hogy nálunk nincs mit tenni, nincsenek meg ezek az alapvető élelmiszerek, vagy ezeknek a fedezete, természetesen ez mind adott, viszont ennek az adománynak az értéke, hogyha ezt nem kell saját költségvetésből finanszíroznunk, ezek átcsoportosíthatóak. A hazai élelmiszerlánc alapítványa már évek óta segít a hátrányos helyzetben élőkön. Az idei már a negyedik alkalom, hogy Szabolcs megyében is adományoznak. 2010-ben az árvíz károsultak megsegítésére, majd később a Vörösiszap katasztrófa, tehát katasztrófa által elszenvedett lakosok számára nyújtott segítséget, és ezek után nem voltak ilyen nagy horderejű károk, amit a KOP támogatni tudott. Így úgy gondolta, hogy a folyamatosan szükséges támogatnunk a kiemelten hátrányos helyzetben lévő és különleges bánásmódot igénylő gyermekeket. A megyébe érkezett 9 tonnányi adomány összesen 894 diáknak biztosítja majd az alapélelmiszereket. Az átadáson a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kormányhivatal főigazgatója kiemelte, a kormány támogatása mellett a civil segítség is fontos. Én azt gondolom, hogy ma már ez a fajta példa, ez a fajta építkezés elengedhetetlen. Tehát mindaz, hogy a külső cégek, külső szervezetek, egységek tudják támogatni a megyében élő lakosságot is például. A civil segítségen túl a kormány is támogatja a gyermekek étkezését, közölte a térség országgyűlési képviselője. Idén évtől már úgy működik, hogy minden szünetben, így a nyári szünetben, az őszi szünetben és a téli szünetben is ingyenes étkeztetésben részesíti a kormány gyerekeknek. Erre 5,6 milliárd forint van elkülönítve. Tehát azt gondolom, hogy a gyerekekről való gondoskodás és a családokról való gondoskodás ez egy külön kategória, és a kormány programjában és a kormány szándékában ez első helyen szerepel. A mátészalkai diákok táncos zenés műsorral köszönték meg az alapítvány újbóli támogatását. Jelentősen megnő a besurranások és betörések száma a nyári időszakban, derül ki a bűnügyi statisztikákból. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei rendőrfőkapitányság bűnmegelőzési osztályának vezetője azt javasolja, internetes felületeken ne posztoljunk fotókat nyaralásunkról, és kérjük meg ismerősünket, rokonunkat, hogy a postaládát ürítse, a redőnyök helyzetén pedig néha állítson. Már ezek is segíthetnek elterelni a rossz akarók figyelmét. A nyaralási tervről csak szűk rokoni baráti körünk tudjon, ezt tanácsolják a rendőrök. A statisztikák szerint a nyári időszakban megnő a betörések, besurranások száma, a rosszakarók egyre többször tájékozódnak internetről. A közösségi oldalakon ma már a legtöbben azt is megosztják, hogy mikor és hova mennek nyaralni, sokan fotókkal erősítik meg, nincsenek otthon, szinte szabad a pálya a betörőknek. Ne posztoljuk ki előre, hogy hova fogunk menni, és meddig nem leszünk otthon, mert nyilván azok a személyek, amelyek esetleg bűncselekményt akarnak elkövetni, akkor ezt ugyanúgy figyelemmel tudják kísérni, és ki tudják számítani azt, hogy mikor lehet, mikor ideális a bűncselekmény elkövetése. Úgyhogy ilyet ne tegyünk semmiképpen. Ráérünk képeket feltenni majd a nyaralás végén is arról, hogy merre voltunk, hol jártunk, illetve nagyon fontos dolog, hogy figyeljünk egymásra. Éppen ezért célszerű a szomszédokat, ismerőseket megkérni arra, hogy időközönként nézzenek rá a házra vagy a lakásra. A legfontosabb, hogy ne legyen észrevehető, hogy otthonunk elhagyatott, akár a postaláda kiürítésével is tud segíteni egy barát vagy egy szomszéd. A bűnmegelőzési osztályvezető hozzátette, nyáron többet interneteznek a fiatalok, így megnő az internetes zaklatások száma is. Ugye ismerjük ezt a cyberbullying megnevezést, ami az internetes zaklatás, online zaklatás bűncselekmény kategória, illetve jogsértés. Ugye itt arról van szó, hogy kéretlen üzeneteket küldenek egymásnak, illetve közösségi oldalakon posztolnak fel a nevükben olyan képeket, üzeneteket, amelyek nem az övéik, illetve hogy általánosságban lejárató kampányt folytatnak, ha lehet ezt így folytatni online felületen. Ugye itt ez fontos dolog, hogy a szülők figyeljék azt, hogy a gyerek milyen rendszeresen internetezik, egyáltalán milyen oldalakat látogat, azt, hogy látnak-e rajta bármiféle hangulatváltozást, vagy hogy törli magát mondjuk minden ok nélkül a Facebookról, illetve hogy a személyes kapcsolatai elszegényednek teljesen, ez egyfajta jel lehet. Kovács Attila hozzátette, a zaklatás is bűncselekmény, ám sokan nem tesznek feljelentést, mert szégyellik a történteket. Ma volt az év egyik legmelegebb napja. A hőségriasztás ideje alatt vizet osztottak Nyíregyháza belvárosában.
1400 palack vizet vittek a járókelőknek, kerékpárosoknak és a gépjárművezetőknek a közterület felügyelők. A legnagyobb hőségben a gyerekekre, az idősekre és a krónikus betegekre kell vigyázni, de mindenkinek figyelni kell a fokozott folyadékbevitelre. A párokapuk már működnek hetek óta. Ilyenkor az előrejelzéseket figyeljük, és amikor tényleg ilyen nagyon meleg nap van, akkor jön a vízosztás. Itt konkrétan most 1400 palack víz áll rendelkezésünkre, amit két helyen itt a korzó előtt, illetve ott a Zebránál osztogatjuk, ahol már a gépkocsi vezetők számára is, itt a gyalogosok, biciklisek számára megy a vízosztás, és természetesen ezt szükség szerint folytatjuk. Az előrejelzések szerint meleg-száraz nyarunk lesz, felkészültünk arra, hogy ilyen hőségriadós, kánikulás napokon ezt folyamatosan tudjuk biztosítani. Súlyos baleset történt ma délelőtt Újfehértó külterületén. Egy haszonjármű megállt az út szélén, amibe belehajtott hátulról egy személygépkocsi. Az autó átcsapódott a szemközti oldalba, ahol egy szabályosan közlekedő személygépkocsinak ütközött. A balesetben hárman súlyosan megsérültek. Egy kritikusan veszélyeztetett faj, ha a karvajkesejű nevel ismét fiókát a Nyíregyházi állatparkban. A témáról hamarosan, előtte nézzük, mi lesz még a folytatásban. Világbajnoki ezüstérmes játékosát köszöntötte szerdán a Nyíregyházi kosársuli. Pap Claudia a franciaországi Nantes-ban rendezett 3x3 világbajnokságon második helyen végző csapat tagjaként állhatott fel a dobogóra. 4 éremmel tértek haza a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei sportolók Debrecenből a Diák Olimpia Fesztiválról. Egy kritikusan veszélyeztetett faj, a karvajkesejű nevel ismét fiókát a Nyíregyházi állatparkban. A toll mintavétel alapján kiderült a nemrégiben született utód nőstény. Az állatpark tenyészpárja már 20 éve él Nyíregyházán. Az első sikeres szaporulatuk tavaly volt, akkor egy hím utódot hozott világra a karvajkesejű. Eddig még nem lehetett megközelíteni a karvajkeserű fiókát, most már akkora szinte, mint szülei. A fajta levegő bajnokainak is nevezik, általában 6000 méter magasságban repülnek, de megfigyelték már őket 11000 méteren is. Ők már a szülők, az impozáns állatok a közepes termetű keselyű félékhez tartoznak. Szárnyfesz távolságú körülbelül 220-240 cm. Természetes élőhelyük Afrika trópusi vidéke, naponta akár 150 kilométert is megtesznek a szabadban, hogy táplálkozzanak. Elsődlegesen nagyobb állatok tetemét fogyasztják. Ez annak is köszönhető, hogy rendkívül jó a szaglásuk és megérzik a tetemet. Az állatparkban így már 4 tagú a karvajkesejű család. Igazán különleges karvajkesejű látott itt napvilágot a Nyíregyházi állatparkban. Nagyon büszkék vagyunk a szaporulatra, és nagyon régóta vártunk rá, hiszen az itt élő tenyészpár már 20 éve él együtt, és igazából az első sikeres szaporulat az tavaly történt meg. Akkor is, mint most, 55 nap keltetés után jött világra az apróság. A tavalyi pici fiú, és a mostani a tollmintavétel alapján igazoltuk, hogy egy kislányról van szó, aki jelenleg 4 hónapos, és nagyságban már körülbelül akkora, mint a szülei. Ez a most született fióka testvére. Először 2007-ben sorolták be a fajta fenyegetett kategóriába, 2012-ben pedig a veszélyeztetettek közé. Természetes élőhelyükön állományuk folyamatosan csökken, 2015 óta kritikusan veszélyeztetett fajjá váltak. Világbajnoki ezüstérmes játékosát köszöntötte szerdán a Nyíregyházi kosársuli. Pap Claudia a franciaországi Nantes-ban rendezett 3x3 világbajnokságon második helyen végző csapat tagjaként állhatott fel a dobogóra. A korábbi hírekkel ellentétben az irányító még egy évig marad az NKS kötelékében. Pap Claudia úgy utazott május közepén a 3x3 válogatott edzőtáborába, hogy az U23-as csapatban számítanak rá, kedden pedig felnőtt világbajnoki ezüstérmesként érkezett haza Nyíregyházára.
Az NKS irányítója Nantban egészen a döntőig menetelt a magyar csapattal, és bár végül a fináléban az oroszok jobbnak bizonyultak a mieinknél, Claudia abszolút sikerként élte meg az ezüstérmet, amelyet a beacos Süle Krisztina, a pécsi Bozóki Bettina és a szekszárdi Teodorán Alexandra társaságában szerzett meg. Ez életem eddig legnagyobb élménye volt, én úgy gondolom. Nagyon örültem neki, hogy részt vettem ezen a világversenyen, és úgy gondolom, hogy tényleg egy életre szóló élmény, és soha nem fogom elfelejteni. Úgy indultunk neki, hogy a VB az legyen egy örömjáték számunkra, itt a kötelező az Európa-bajnokság. Azt, hogy miután csoport másodikként továbbítottunk, és legyőztük az olaszokat, ott éreztük azt, hogy ebből tényleg lehet egy érem. Pap Claudia edzője, Farkasinszki Gyuláné szerint óriási dolog, hogy valaki egy másodosztályú csapatból be tudott kerülni egy világbajnoki ezüstös szerző együttesbe. Egy világbajnokságra kijutni minden tekintetben egy óriási dolog, minden szempontból, és ott bármi lehet. Nagyon örültünk neki, kijutott, nagyon jól szerepeltek, mérkőzést, amit lehetett, mindent megnéztem én is, hogy mint. Én úgy gondolom, hogy olyan óriási dolgot vittek véghez ezek a lányok, amiről senki nem álmodott szerintem itt bent Magyarországon, senki nem gondolta, hogy ők ebben az összeállításban ilyen szerencsések is lehetnek, mert ugye ott azért az utolsó pillanatban dobott kosarak azok egyértelműen. Szerencse, de én azt mondom, hogy jó játékosnak mindig szüksége van arra, hogy szerencséje is legyen, és hogy tényleg azok közé játékosok közé tartozik, akik mindent megtesznek szívükkel, lelkükkel azért, hogy bármilyen eredményt elérjenek. Ő az, aki soha semmit nem ad föl, tehát az utolsó leheletig pillanatáig, akár sérülése, bármilyen van, tehát ő biztos, hogy küzdeni fog. Látszott már ott ugye a mérkőzéseken is, pont ugye be volt ragasztva az ujja, és rögtön én is írtam, hogy mi a probléma, de nem volt komoly a sérülése, csak a mezbe belakadt a hüvelykújja, és ugye egy kis rándulás volt, de így biztosabban tudott kosárlabdázni. Tehát én úgy gondolom, hogy ez mindannyiunknak, tehát akár neki, akár nekem egy óriási meglepetés volt minden tekintetben, de maximálisan megérdemeltem, mert mondom, ő az a játékos, aki mindig mindent megtesz annak érdekében, hogy elérje a célját, és úgy teljesítsen, ahogy az ő szívében, vérében benne van. Claudia számára véget ért a 3x3-as szezon, mivel az U23-as csapatban azok szerepelnek majd, akik végigcsinálták a felkészülést. Egy évet viszont még mindenképpen Nyíregyházán tölt az irányító, aki tanulmányai miatt döntött úgy, hogy több élvonalbeli csapat csábítása ellenére marad az NKS-nél. 4 éremmel tértek haza a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei sportolók Debrecenből a Diák Olimpia Fesztiválról. Atlétikában a nyíregyházi Kodály tanulója Szabó Hunor 600 méteres futásban az első helyen végzett. Távolugrásban az Áhonyi Árpád vezér általános iskola diákja Gyüre Emese a második helyen zárt. A két harmadik helyet pedig a Tiszavasvári általános iskola fiú atléta csapata és futballcsapata szerezte. A Magyar Diáksport Szövetség és a Diák Olimpiai Versenysorozat idén ünnepli megalakulásának 30. évfordulóját. A jubileum alkalmából az MDS 6 sportágat magába foglaló fesztivált rendezett Debrecenben. A 3. korcsoportos atléták és az 5. korcsoportos úszók mellett a 4. korcsoportos labdarúgók, kézilabdázók, kosárlabdázók és röplabdázók küzdöttek a bajnoki érmekért és helyezésekért. Több mint 1500 diák sportolt ez alatt a 4 nap alatt Debrecenben, különböző sportágokban, ugye itt egy összevont labdajátékok döntő volt kiegészítve az úszás 5. korcsoporttal, illetve az atlétikával, tehát azért mondom, hogy ez valóban egy nagyszabású volt maga a sportesemény szempontjából is, de mivel jubileumi ünnepségről beszélünk, nem csak a sportról szólt, hanem valóban egy ilyen fesztivál jellege volt ennek a hétvégének, diák olimpiai fesztiválként is futott, ami azt jelenti, hogy az itt sportoló diákok koncerteken, különböző olyan szolgáltatásokon vehettek részt, amely egy fesztiválhoz kapcsolódik, kipróbálhattak olyan játékokat, más sportágokat, amely nem a diák olimpiai mozgalomhoz kötődik, és emellett pedig jól érezhették magukat, baráti kapcsolatok szövődhettek. A megyebeli sportolók 4 éremmel 3/4, 1/5 és 1/7 helyezéssel tértek haza Debrecenből. A megyei diákok szerencsére, és nagyon büszkék is vagyunk, hoztak haza érmeket. Van első helyünk is, második helyünk is, ez mind a 2 atlétikában került Szabolcs-Szatmár Bereg megyébe. Külön szeretnék gratulálni a dobogósoknak, 3. helyet is sikerült szerezni, és például úszásban 4. helyezéseket is hoztunk haza, amely a pontok szempontjából azt hiszem, hogy mindenképpen fontos. A 3. helyezett csapat egyébként a labdarúgásban a Tiszavasvári Általános Iskola volt, ezt elfelejtettem mondani, nekik is szeretnék külön gratulálni.
A tiszavasváriak fiú atléta csapata is a harmadik helyen végzett. A Záhonyi Árpád vezér általános iskola diákja Gyüre Emese távolugrásban zárt a második helyen, a nyíregyházi Kodály diákja Szabó Hunor pedig a 600 méteres futásban bizonyult a legjobbnak. Csütörtöktől vasárnapig ismét amatőr strandröplabda tornának ad otthont Nyíregyháza. Magyarországon elsőként 2012-ben a Szabolcsi megyeszékhelyen rendeztek strandröplabda fesztivált a belvárosban. A hét második felében 4 napon keresztül ütik a labdát a 4 fős csapatok a római katolikus templom előtt, egy 175 köbméter homokból kialakított pályán. A helyi cégek csapatai mellett 32 amatőr együttes méri össze tudását, vasárnap pedig az országos profi bajnokság második körének döntői zárják a rendezvényt. Magyarországon új és egyedi eseménynek számít, hogy egy ilyen rendezvénynek a belváros ad otthont. Aki még nem volt itt és először látogat majd ki, szembesülhet a jó hangulattal. Csak ajánlani tudom mindenkinek, hogy nézze a meccseket, fergetegesen jó hangulatú rendezvény elé nézünk. Híradónk végén nézzük a legfontosabbakat még egyszer röviden. Ételcsomagot osztottak ma Tiszadobon olyan hátrányos helyzetű családoknak, ahol 3 évnél fiatalabb gyermek él, és nem részesül intézményes gyermekétkeztetésben. A rászoruló személyeket támogató operatív program keretében 1 milliárd forintot fordítanak ételosztásra első körben Szabolcs-Szatmár-Berek, Hajdú-Bihar és Borsod-Abaúj-Zemplén megyében, közölte a szociális ügyekért és társadalmi felzárkózásért felelős államtitkár az ételosztás helyszínén. Jelentősen megnő a besurranások és betörések száma a nyári időszakban, derül ki a bűnügyi statisztikákból. A Szabolcs-Szatmár-Berek megyei rendőrfőkapitányság bűnmegelőzési osztályának vezetője azt javasolja, internetes felületeken ne posztoljunk fotókat nyaralásunkról, és kérjük meg ismerősünket, rokonunkat, hogy a postaládát ürítse, a redőnyök helyzetén pedig néha állítson. Már ezek is segíthetnek elterelni a rosszakarók figyelmét. Egy kritikusan veszélyeztetett fajha a karvaj keselyű nevel ismét fiókát a Nyíregyházi állatparkban. A tollmintavétel alapján kiderült a nemrégiben született utód nőstény. Az állatpark tenyész párja már 20 éve él Nyíregyházán. Az első sikeres szaporulatuk tavaly volt, akkor egy hím utódot hozott világra a karvaj keselyű. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták június 28-án szerdán. Friss hírekkel holnap este várjuk majd önöket, tudósításainkat addig is megtekinthetik honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk, záporokkal. A hazánk térsége felett felhalmozódott meleg levegő helyére pár fokkal hűvösebb és labilisabb rétegzettségű légtömeg érkezik. Az előttünk álló éjjel változó mennyiségű fátyol és gomoly felhő várható, zápor, zivatar is kialakulhat. A déli szél megélénkül, időnként megerősödik, zivatarok környezetében átmenetileg viharossá fokozódik. Reggelre általában 22 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben erőteljes gomoly felhőképződés várható, zápor, zivatar valószínű. A délnyugati szél megerősödik, időnként viharossá fokozódik. Délutánra 30 fokig emelkedik a hőmérséklet, eleinte meleg, éjjel gyenge hidegfronti hatás lesz térségünkben. Nagyon erős UVB sugárzás várható, ezért a déli kora délutáni órákban ajánlott elkerülni a napon való tartózkodást. Időjárási front ugyan nem vonul át felettünk, de nyugat felől pár fokkal hűvösebb levegő érkezik fölénk, emiatt pénteken is csak hazánk keleti részén várható kánikula. A hétvégén viszont már egy hullámzó hideg front vonul át felettünk, hatására változékonyabbra, csapadékosabbra és hűvösebbre fordul az idő. A front mögött érkező hideg levegő hatására még a jövő hét elején is csak mérsékelt lesz a nappali felmelegedés mértéke, a hét közepétől viszont ismét meleg, nyári időre számíthatunk.